Sziasztok, ez a Gamer Zone, és most egy kicsit World of Tanks-ezni fogom, megnézzük hány FPS-re megy, milyen gyorsan megy, stb. Nos, én most töltöttem le a játékot, azt tudom, hogy most hogy mi van, meg hogy mi. Szóval, ja. Na. Szóval itt minden lovon van. Akkor először nézzük meg milyen sima beállításokba. Hogyha jó, gyors, vagy minden, akkor mehet még egy kicsit föl médiumra. Igen. Jó. Akkor mi ez? Miért nyomjak rá? Azt mondta, hogy nyomjak rá. Aha. Itt van valami. Mi ez? Ez nem fejlesztő cucc, ugye? Jól mondom. Akkor menjünk Battlestar Galactica. Na, Black Hun, jó van, jó név. Az a játékos nevem játékokban, nem Gamer Zone. Gamer Zone az sok van, szóval Black Hun. Nem ilyen alsó kapocs egy, és nem Black Hun, hanem Black és csillag. Az szokott lenni. Nos, akkor elég jól megy. Oké, jól megy. Na, ezt szeretjük már. Hol vannak a többiek? Sziasztok. Bár ott is vannak. Bum. Bum. De már nem talált. Ide. Bum. Elémászt rohadék. Ó, rohadjatok meg. Várjál, de ez nem sikerül. Miért nem sikerül? Ez hogy van? Ja, ez meg engem fog lőni, várjál már. Hoppá. Figyelj, mire ide néz, addigra már kilövöm. Ez megy, ez megy, ez hova megy? Ne, már ketten is lőnek. Na jó, spulizzunk innen szerintem. Segítség! Meg fognak ölni. Egyedül vagyok. Ne, egyedül vagyok, ne! Ott egy a lánctalpasom meg vizét, na. Hogy kell, hogy van, mi van, miért? Na, az egyiknek 42 HP-ja maradt, ami ott van, remélem az be tudom célozni és ki tudom lőni, 1 HP-ja maradt, gyorsan töltse és akkor kilövöm. Bum! Hoppá, az mi? Na várjatok, ide teszlek benneteket, mert itt nincs semmi. Na, itt mi van? SOS, stabil 30 FPS, mert ugye azt állítottam be, hogy 30 FPS-e legyen. Ez így nem jó. Akkor ne 30 FPS legyen, hanem amennyit tud. Például 60. Egyből a 60-ra gondolok. Na, meghaltak. Hol vannak? Jó, és ilyenkor mi van? Ennyi? Ó, gyerekek, ez tök jó game. Cube. Victory. Battle Race. Aha, ja, amúgy én germán vagyok. Nem volt vicces. No. Hol volt ez az genyó? Itt van. Ja. Akkor menjünk a Graphics Quality-ra, és akkor menjünk lovra, vagy nem, médiumra. Oké. Médiumja van állítva, akkor menjünk vissza, és játszunk még egy kört. Így kell beszélni. Na, ez mi? Majd megint megnyitja, hogy és mi van most, mit csináljak itt? Megint lehet fejleszteni, de sérmetszőzzük akkor. Na. Ennyi volt. Never gun comes without ammunition. What the fuck is that? Akkor batlézhatok? Mik vannak ott? Ja, pénzmaxot. Az nincs helye ennek a kis genyónak.
Ez mi? Armor piercing. Armor piercing. Applikáció. Applikáció, kommunikáció. Nézzük, hogy most hogy reagál a játék a nem full grafika, a közepes grafikára, vagy a telefon, hogy reagál rá, hogy van, meg ilyenek. Na, nézzük. Na, ide. Töcsi, látom, hogy töltesz. Töcsébe. Nem álltok be elegem? Töcsébe. Töcsébe. Oké, betöltött. Hát, ez is jó. Na, így jó, akkor médiumban lesz. 60, de... Ja, az csak a ping, akkor nem az FPS. Ja... FPS 17, azt hogy? És akkor hogy ilyen jó izéje? Nem jó. Na várjál, nem lehet itt beállításokat végezni. Na. Úgyhogy. Iha. Ez nem jó. Laggolok. Miért laggolok? Laggolok. Azt én akartam kilőni, te szar. Akkor én kilőlek téged. Na, gyere. Gyere, cica. Boom. Ez mi? Dick. Hú, de laggolok, várjatok. Várjatok, akkor kiállok a körből. Reset. Na, akkor nyertünk. Jó van, nem lőttem semmit, csak álltam és néztem a többieket. Oké. Na, akkor menjünk a beállításokra. Jó van, kit érdekel már. Na, akkor menjünk lovra. Ultra lov. Jó, legyen ultra lov. Nem akarok így laggolni. De egyébként csak videózás miatt ilyen, szerintem. Amúgy nem szokott a videózás, lecseszi a processzort, most ilyeneket. Új videókártyát, nem tudom én mi van benne. Igen. Ja, már megint az énekel. Mit adjak el neked? Mi van? Ez kell? Jó van akkor. És most mit csináljak? Hova szarjak? Ja? Jó van, már harcolni akarok, nem tutoriálokat nézegetni. Nem azért jöttem, hogy tutoriálokat nézegessek, azért jöttem, hogy harcoljak. Lecsesszek mindenkit az érről, és én legyek a ranglista érőn. Úgysem én leszek, de hát vannak hackerek, meg prók. Én is vagyok pró, csak nem olyan pró, hanem love pró. Én csébe vagyok pró. Na. Itt is 30 FPS, de most itt mi 30 FPS? Pedig leszettem azt a szart, azt a 30 FPS limites cuccost. Nem értem. Lovon meg 30 FPS. Jó, 29. 30. Nem hazudok nektek. A pingem meg 32. Na, az is jó. Na, ott az ellenség. Hol az ellenség? Miért mindig ugyanez a map van? Ez így nem jó. Hajj meg! Hajj meg! Hajj meg! Hajj meg! Hajj meg! Hajj már meg! Ne loadingozzál! Dögölj meg! Hajj már! Te fiú!
Ne, én akarom megölni. Nehogy lelőd, mert kapsz egyet a szádra. Oké, ennyi. Ne! Ja, de jó, én öltem meg, jó, akkor örülök. Húha, ez meg fog ölni. Nem akarok meghalni. Nincs más, csak ez. De most ez mi? Mi ez a fegyver? Ez nagyon kaka. Na, hogy lelőd! És lelőtték, rohadjál, meg ki voltál te. Ott van még 2. Akkor jó. Már csak egy. Sniper. Gyere csak. Gyere, Bobby. Baby. Benyém, nem. Legyenek már fönt, kérlek, teljesen, mert megkapom az adminomot. Victory. Úgyhogy 1 ponton több egyik szerverén. Na, akkor most itt szoszi van. És mikor lehet tankot vásárolni? Ennyi? Most akkor vásároltunk egy tankot, vagy mi? Ennyi? Ez a tankvásárlás? Nekem még milyen sokat kell tanulnom erről a szerverről. Kb. Kb. Már 40 perce mondta, hogy fönn lesz ez a Minecraftos rész. 3 perc múlva. Na, most akkor mi van? Ja, jó, oké, meg vagyok. Jó van, nem érdekelne. Megint tutoriálozik, de az idegesítő, hogy egyfolytában tutoriál. Oké, harcolni akarok, köszönöm szépen. Tutoriál. Remélem nem fognak ugatni a kutyák most ezen, mert akkor elmegy ez. Ja. Tudtátok, hogy felforoslik a telefon, akaratok le fog jönni róla? Tehát ez a flip-floptok. Kicsit gyorsan beszélek, nem? Szerintem leállok egy kicsit, mert beszélni nem fogok tudni majd, hogyha normálisan fogok beszélni. Most ott tudok beszélni, de attól, mi volt az a nagy genyó? Miért olyan nagy? De miért olyan nagy? Ja, mert de ez miért olyan nagy? Én meg miért vagyok olyan pici? Nézzétek ott a izénél, statoknál. Hogy van a nevek. Ja, mert Medium, meg Chrysler, meg ilyenek. Ja, mert ezek ilyen izék. Hogy hívják már? Kasztok. Nem kasztok, hanem ilyen, nem tudom. Egyik bekempel ide, jó van. Kempelget. Most ez a határ? És ha én túllépek, akkor meghalok. Jaj, nem mehetek tovább. Ez de szar. Na. Igen, és akkor hol van mindenki? Hol vannak az ellenségek? Nincsenek? De hova jössz te gyökér? Te se tudod merre mész. Biztos full laggos vagy. Én most akkor fölmegyek a hegyre, mi? Miért vagyok ilyen lassú? Miért nem lehet gyorsabban menni? Ha? Várj, ott valaki megjelent. Hoppá, többen is megjelentek. Hoppá, még egy. Oksa. Szerintem ez nekem nem tetszik. Ott dögölj már meg, akkor nem te. Hey! Menj innen, hol lősz? Hol lőtt? Mutasd meg nekem. Mi ez egyébként Frag Capture, vagy mi a rák, melyzé? Aha. Gyere csak. Te lősz engem. Hol vagy? Hol lősz? Mondd már meg nekem. Ez hol lő? Jó, most gondolom az lőtt le. De hogy akarok kilépni, hagyjál már. Vissza lehet állni. Ja, nem.
Figyelj, úgy ki fogják ezt is lőni, mert ez egy ilyen nyomorék. Én már ott vagyok, sziasztok! Na jó van, hagyjuk szerintem, mert soha nem beszélek. Valaki kilépett az AFK szobába? Jó van, gratulálok. Na, jó van, akkor szerintem megyek egyet. Jó van, tudom, na, germán vagyok, nem fogok átállni sehol, csak az Amerikai Egyesült Államokba. Mi van? Itt is lehet venni, mennyi van coinsom? 500. És mit csinálják 500 coinssal? Melyiket válasszam? M4. Már az úgyis tetszik az a név. T29, jó van. Oké. Aj már, hogy menjek már vissza izébe, Germánba. Puresse tank. Most nem mehetek vissza? Most mi van? Ja, jó van, oké. Jó, oké, semmi baj. Ó, vége az izének. Ez mi? Tutoriálnak vége van. Nincs még vége, jó van. Bármikor jöhet egy account. Újdonságok vannak? Uram. Gamescom. Jaj, nem van izé. Aztán csak ilyen csé van, meg lol. Aztán... Na, akkor... Hogy nézzük már meg, hol lehet venni tankokat? Vagy nem lehet? Lehet venni tankot? Nem? Na. Jó, mindegy, na. Remélem tetszett ez a videó. Szerintem még fogok csinálni videót belőle, mert ez jó játék. Meg gondolom nem is laggol, nekem nem laggolt, akkor nektek se fog. Na, akkor ez volt a World of Tanks Blitz. Sziasztok!